Saját esetem hosszú-hosszú évekkel ezelőtt, tiszta van a térdemben, kihívták a Dózsán, kihívták nekem a mentőszolgálatot, kijött a mentős, hátraült velem a mentőorvos, elől a sofőr, meg az ápoló, és így hátraszólt a sofőr, bocsánat, nagyon durvát mondok. Na, lehet szopni. Mondom, anyád, nekem beszélsz? Például, mert hajléktalanok vagyunk, mert velünk azt csinálnak, amit akarnak. És látod, megint jó példát is tudok mondani, szintén velem esett meg, összeverekedtek a kutyáim, hülye Garta, egy idegen kutya meg az enyém, hülye Garta, nem lenne szabad beleszólok, mind a két kezemet szapatokra tépték. Legalább 15 méterre húzikáltak esős időben, agyagba, sárba, kihívták rám a mentőket, úgy kocsosan, sárosan, agyagosan, bérző, tétkapott kézzel elvittek a mentők. János kórházban az a kezdte a doki, hogy kit hoztatok ide, hogy néz ki ez a nő? Miért? Vigyétek ide, nem fogok fertőtleníteni. És azt mondta a mentős, hogy oké, doki. Akkor én most ide leülök, és amíg nem látod el tisztességesen a nőt, itt ülök. Vagy lehívom az igazgató főorvost. És a kedves fiatal pinyás doktor úrnak úgy kellett rendbe tenni a kezemet, hogy másfél órát ott pintorgott, és nem tudott mit csinálni az agyagos ruhámért, a vérző sebes kezemért, nem tudott mit csinálni, mert a mentős fenyegette meg, hogy följelenti. Nekünk hajléktalan embereknek csak a Haller utcai munkaügyi központban van jogunk elmenni. Én hiába látok Budaörsön mondjuk egy könyvelői munkát, nem mehetek oda, nem kérhetem, mert hajléktalan vagyok, én csak a Haller utcához tartozom. Haller utcai kirendeltség, az kifejezetten a hajléktalanoknak van nyilvántartva, megnyitva. Csak olyan munkát kapsz, diplomával sepertem az utcát, olyannal, akinek 2 diplomája volt már, és utcát sepert, mert hajléktalan. Aztán vannak olyanok, vállalkozók, akit ugye kiküld a munkaügyi hivatal, de már jobban tudja a hajléktalan szállók címét, mint mi, és hogy fölmutatja a lakcímkártyáját a vállalkozónak, így rá, maga hajléktalan. Éden maga nem jön. Na menjen csak szépen vissza. Tehát ennyit a munkalehetőségeinkről.